Epiket! Gyerekek, cicák, kutyák, egyebek! Percek alatt elkészíthető 2 ügyességi játék ovisoknak. Madáretetős játék. Kellékek. Papírtörlő guriga, tápszeres kanalak, színes pomponok és csipeszek. Egy kisgyerekes családtól kaptunk egy halom tápszeres kanalat és néhány papírtörlő gurigát. A gyerekekkel közösen ötletelgettünk, hogy mit készíthetnénk belőle. Az egyik kisfiú azt javasolta, hogy csináljunk belőle madáretetőt. Azt találták ki, hogy legyen minden madárnak külön etetője. Így aztán fúrtunk néhány lyukat a papírhengerbe, és beleszúrkáltuk a műanyag kanalakat. Pillanatok alatt elkészült a furcsa kinézetű madáretető, azonban nagyon jót játszottak vele. Madáreleségnek különböző méretű színes pomponokat kínáltam fel. Annyit nehezítettem, hogy csipeszekkel kellett rakosgatniuk a pomponokat. Horgászos játék kupakokkal. Kellékek. Vizes edény, kupakok, szűrőkanalak, tálcák és papírcsíkok. A gyerekek kitalálták, hogy az összegyűjtött kupakokkal játszunk horgászjátékot. Egy műanyag dobozba vizet tettünk, és oda készítettem 2 tálcát a kihorgászott kupakoknak. A horgászjáték szabályait a gyerekek határozták meg. Volt olyan, hogy csak egyesével szedhették ki a kupakokat, de volt, hogy szín szerint választottak. Én annyival egészítettem ki a játékot, hogy különböző hosszúságú papírcsíkokat adtam nekik. Ezekre a papírcsíkokra csak a rózsaszín kupakokat rakosgatták. Először becsléssel, aztán számolással is megállapították, hogy melyik papírcsíkon van több kupak. Ha tetszett ez a videó, nyomjatok rá egy lájkot, és ne felejtsetek el feliratkozni. Sziasztok!